fiatal, csak nem a Hot 16. Hát jöjjön ki belőlem, jön is már látszik spleen. Amúgy slammer vagyok, úgy karakterében, de a nagy pofám már nem fért el a mi karakterében. Ha látnál belepisélve a hóba egyetlen egy nevet, hát kemény Zsófi vagyok, és nekem még sosem mondtak nemet. Tisztelet a kivételnek pedig erősíti a szabályt, majd max hitelre veszem az összes akadályt. Rászólok magamra, hogy ugyan már ne hisztizzél, még bármi lehetsz, bazd meg, ha Gyurcsány lehet 10 DJ. A rendőr úgyis megbasz, bárhogy megdumáld is. Kihalnak az őserdők, sok a favágó szexuális, és az értelme az kevés, vagy nincsen semmi, de tüntetésen faszán lehet ismerkedni. A pénzes melót, magas státuszt ugyan elveszitek, de Magyarországnál legalább jobban teljesítek. Mutatok valamit, ha ugyan még nem ismered. A középső ujjam, jól neveltem, bemutatkozik neked, mert ott röhög és azt hiszi, van benne ráció. Ez szemre hányás, szagra is, de szegregáció. Bocs, ne haragudj, bocs, de azt hiszem összetévesztettelek. Messziről ugyanis egy faszopónak néztelek. A tenyered az szép, de az én nyerem az még szebb. Van agyhalára Darwin díját, megnyered vagy 4-szer. Szar a mentálhigiéniát, ma még nem mostál agyat, mert épp nem fenyeget veszély, na attól még gyáva vagy. Az optikai csalódás, hogy meglátlak és csalódok. Nem veled nevetek, hanem rajtad, ez a valósok. Nem baj, te időd is most már lecseng, de lehet, hogy ez is csak Orbán Legend. 32 sor nem elég, hogy még magamat is szídjam, de az év seggfej trófeám az előszobában kim van. Köszönöm a kihívást Dunajcsik Matyinak, és az én kihívottjaim pedig Szegedi Fanni, Terján Nóri, Benke Hunor, Bokor Krisztián és a standard hiba, vagyis Mészáros Peti és Purosz Leonidas.